Super Mario vagyok, és... Veszik. Amen. Aj, hányszor próbáltam ezt a videót. Tehát, ez egy újabb videó, mint ahogy láthatjátok. Sajnálom, ez se túlságosan karácsony, de hát nem tudtam túlságosan jobbat kitalálni, úgyhogy sajnálom. Ettől eltekintve ez nagyon jó pályának ígérkezik, én nem nagyon ismerem ezt. Ez a Csabusának a Room című pályája. Nem tudom, kíváncsi vagyok, a játékhoz hasonlít, vagy egy másik irányba visz. Na, minden esetre. Jó. És... Jó. Azt nem tudom, hogy mit kell csinálni, csak így nyomogatom a gombokat, hát ha valami csinál valamit. And... Yeah. Oh. Mi van? Ja, értem. Szép volt. És... Danke. Hol kell eljutni? Nem tudom, most helyre. Igen, és... Jó, legalább csak ideig estem vissza. És itt mi van? Ja, eltom. Na, ez itt tök jó. Amúgy legutóbbi videónál elfelejtettem mondani, hogy én imádom az ilyen pályákat, tehát hogy még így gondolkozni kell, és egyikből kell rohanni a másikba. Tehát nem az ilyen adventure pályákról beszélek, hanem például tényleg is ez a szabadulós pálya, tehát én az ilyeneket szeretem. Úgyhogy én felkérést szerettem volna mondani, hogy aki szeretne, az küldhet. Megpróbáltam annyira kikérni, de annyira láttam, hogy ez lesz belőle. Na, hogy aki van annyi erő, hogy és akarat, szeretne csinálni. Wow. What the hell? Oh! Tehát van benne annyi akarat, hogy meg szeretné, tehát szeretné csinálni ilyet, azt küldje nyugodtan, sőt ki is játszom. Hangát. Kitolni legalább nem úgy hallgatnak, hogy álmam. Én nem tudom, hogy mennyi arca van. Csak I love the Parker. And I know you love the Parker. Oh! My god. Mi van? Oh! Ó, ez szaladt lefele. Nem akarom tudni, mi lesz. Ne. Ja, értem. Tehát ahány blokkot megteszek, annyit. Aha. Jó. Aha, értem. Amúgy ezeket is imádom, az ilyen pályákat, komolyan. Így be tudom magamat élni. Jaj! Szép volt. Na, hát majd az e-mail címet megírom a leírásba, de aki türelmetlen, azt most elmondom, hogy Hyper Mario .2014
gmail.com. Wow, melyiket? Miért nem tudok oda felugrani? Más vagy nincs. Kíváncsi, hogy így a falfestésben mi lesz. Jaj, na fel. Ez az. Hogy oda kellett volna, csak simán. Oh. Jó, és itt mit kell csinálni? Oh. Jó, ez elfutott, mert nem tudom, hogy itt mi lesz. Csak olyan fulladjak, mert ez nem a szúpóim. Csak én nem látom, hogy tényleg nincsen semmi. Sőt, hogy nézni tudja, hogy... És belátom az egészet. Rá, megszédülök. Ez is mi? 70. Így jó. Ez jó lesz. Na. Köszönöm, nézem, mit küldtek. Bocsánat, közben így másfelé is figyelek. Gombi. Oh, jó. Jó, most sikerült megcsinálni. Ja. The hell? Congrats. Wow! 15, 29 plusz 6. Ja, értem. Ez csak 15, meg 9, 24. Ja. És ezt megkaptam a másik videóban, a másik pályán. 21-nek kell lenni. Ó, az már kicsit ciprám. Na, így tehát. Persze még 19, az 30. Nézzük csak. Megvan. Szerintem 6-os nem is kellett volna odarakni. Lefogyatni rögtön. Kész. Na itt mik van? Plusz 11, plusz 16, 19 és plusz 6. 16, 32, 6. Ja, 19 meg 6 az 25. Ez 21, 32, 48. Nincs itt adottam el, mert 19 kell, 18 maradt meg. Úgyhogy itt ebből kívülnek ennyit, aztán ennyit, akkor... Ja, az az a... Nem baj, ez talán még jó lesz. Ugye 21-et. 19-et kell megcsinálni. Jó, akkor... Igen, amúgy 25-ben a 6, helyett 27-ben a 6 megvan. 4-szer maradék a... Azt nincs 3.
Akkor azt lehet, hogy most túl lesz. Nem. 29. 23. Akkor mindig. Szóval most csak egy kísérleteket, mert figam sincs, hogy kezd összeszámolni ezt. 21. De van 16. És akkor le kell vonni. És megint, és már 14 lenne. 25. 11. 41. És szerintem itt 23 lenne. 17. Jó, 3-assal van velem. Most legyen akkor 22 tegyünk hozzá, hát akkor... Áj, 21. Jó, visszatértem. 26. 20, jó. Ez 25 lesz. Aha. Nem baj. Megoldom ezt. 30. Ó, nem. Nem, megvan. 35. 29. 33. 17. 22. Meg kell egy reset. Legyen akkor 16. Vagy... 25. Megvan. Csinált ezt utolsó próba. Oh! What the hell? És mit kéne csinálni? Megvan. Jó, ez így. Semmit nem mondtam. Nos. Inkább nem szólok meg, mert jó, most elértem. Aha, még ez második szint. Ja, itt van. És mindjárt. Lehet nem fogok megszólalni, ameddig így játszott, mert hogy akkor biztos, hogy elrontom. Jó. Jó. Megkérdezzétek, azért mert nem bízok magamba, és nem akarok még egyszer ugrálni, mert szerintem barrier van. Oh. Elrend. English, magyar. Most már készen állsz? Folytatás következik. Mikor? No, are you ready to be continued? Ja. Hát mit tudunk mondani erre? Köszönöm, hogy bent adtatok ebben a kijátszásban is. Holnap lesz nektek 14-e, ha jól számolom. Akkor akkor nektek lesz a... Hát, legyen nektek ez meglepetés. Na, minden jót, közben most sem hogy Diamond, az még mindig megvan. Akkor minden jót nektek, találkozunk. Sziasztok!